Mesztelen ügynök. Kalandos, humoros, fantasztikus. Szórakoztató irodalomról mindenkinek. Sziasztok, kedves Mesztelen ügynök, szórakoztató irodalmi magazin hallgatók. A mai műsor egy könnyed, némileg humorban lubickoló vers saláta lesz, ugyanis összeollóztam új verseket, kissé narcisztikus módon mindet a nagyszerű Andy Barontól, azaz magamtól. A versek közé ékelődő zene, vagy ha úgy tetszik, a zene, ami közé beékelődnek a versek, a 60-as évek nagy magyar jazz formációjának dallamos, sodró lendületű zenéje, ez a zenekar az Astoria Jazz Quartet. Jöjjön a műsor, ami elé ide kívánkozik, a réges-régen nem használt rovatindító spot, íme. Na jó, nem mindenkinek, csak nektek. Vacsora csata. Ötleteimet az énem vágódeszkáján, mert vág az agyam, ezért felaprítgatom. Sugallataimat eszemnek konyháján, és az észérveimet kockára aprítom, lesz zubogó alap megérzéseimnek, belezutyantom hát a fantáziámat, rászórok szavakat petrezselyemnek, belihegi gőzöm elképzelt konyhámat. Saját agyam összes fiktív albérlője, lesznek a vendégek, akik bíznak bennem, leülnek homlokom benső lepenyére, boldog csámcsogással felzabálnak engem. Vajon ez nekem mit üzen? Vajon ez nekem mit üzen? Lekváros lett mindkét fülem. Bátran és magamtól halljam, hogy most aztán vagyok bajban. Vajon ez nekem mit üzen? Nem nősülök én már szüzen. Főleg, hogy férfi állatvok, főnedvem a feromonok. Vajon ez nekem mit üzen? Laknak bennem kb. 10. Különböző alter egók, skizoidok, mind a csávók. Vajon ez nekem mit üzen? A nappali meg bioüzem, növényeket termesztek ott, kannabisz meg zsenge mákot. Vajon ez nekem mit üzen? Nem maradok hozzám hűen, mindig megcsalom az énem, tánc közben simán lekérem. Vajon ez nekem mit üzen? Alább hagyott verses tüzem, poéta voltam 5 percre, ezt is elcsesztem hát persze. A szerelmes hercegrők itt fenséges kedvese vár epedve, imhol álljon méltó költemény, egyben a nyájas olvasó figyelmét felhívandó arra, hogy még egy királyi sarj élete is olykor kőkemény. Rövid cím, egy szerelem története. Lova horkant, habzon fényes a szügye, a herceg vágtat, egy király lánya várja, leány kérőbe tart, ez a szíve ügye, azóta, hogy a portréját meglátta.
míg a herceg vágtat, mert hű szíve hajtja, a gonosz erdőben lelketlen fák nőttek. A rengeteg gáncsot vett, a szép célt leszarja. A herceg nyakát töri, a versnek is lőttek. Málnátokat. Szingalézül az utolsó szabad nép nyelvén megénekelte a lánglelkű költő, aki izmos és pofoszkodni szeret, a szerkesztő pedig fél a pofontól. Nem akart a cím alá külön szöveget, a költészet ő szerinte másról szól. E vers közzététele után nem sokkal a szerkesztő telefonált, majd félreállt, míg a hóhér nyiszált a nyaktillóval a költő életének málna színű fonalát. A málnák búrstekervényesen, hiszen, de mégis édesen, szúrósan és gyöngyvelejű málna vérrel megérten, épp indáznak, hol a király már megint csak autópályát épít, indázásuk közben lábának a fején a mezít lábát sértik. Ezért a hatalmasnál is gőgösbb uralkodó jaj lehajola. Randa vegyi gyárak bűnben fogant permetét locsolja, mindig van emez arisztokratánál kemikália hordóban, füstös gyárak vesztegetik ő mohóságát suttyomban. Az egész hatalommal hasacsikart nép előtt ismert a tény, csak szólni lenne egy meséből szalajtott szegénylegény, ezért szültek, életre keltem lánglelkem, mint bíbor málna, népem lásd, mind a szingaléznek tízszer ennyi járna, hol meg a málna gyermekeinek játszótere lehetne, dús bogyójából a költő mélán tengő népe eszegetne, de jaj, csak rettenet harapódzik-e bogyós univerzumban, a valaha édes termés mérgeztetvén, ah, lepottyan. Gyaláznak Szingalézián, bár ne viszketne dolgos tenyerem, vállalni kell én nekem vállamra véve málna vörös énekem, hogy üvölcsen bele a rajtunk pimasz hatalomnak arcába. Hadd békéjét a málnának, a tisztességet szed ráncba! Taknyos ifjú ember. Nagyon vágyódó lettem, hogy noteszembe beletúrva megpillantva a nevedet felötlött, hogy legyünk újra együtt egy ilyen érzelkös szófolyamhoz lelki katlan, odakelnek buvalbélet lózunkokból számolatlan, lelkem taknyos ifjú ember, én pedig már lassan 50, azért hívtalak főképpen, hogy figyelmesen és csöndben legyél, mint rég az én mentális szemetesen pedálos, badellája ennek a sok emóciótól talányos, megfejtéseket igénylő fejteni sem kell típusú belső történés többi unalmas többnyire
mennyire szomorú, körmondataimnak délutáni ömlengés tartája. Oly sápat vagy pedig csak éppen, hogy 3-4 órája szórakoztatlak halálra, nem kérdeztem, éhes vagy-e, pisilni vagy puderezni, arcot halványtán kellene, ne ijedj be, ura vagyok magamnak, és még sokáig, hova mennénk, nem néznek ki egy tejával záróráig, nem, hogy az ájult tested méltatnák egy pillanatra, hadd legyek ma az érzemek dalnoka, mint Frank Sinatra, hadd busongjak, nyissa ki a szelepeket, lelkem gőze, közben meghaltál, mint a múltkor, és tanultunk belőle. Sose ismert alkuvást, perverzül élt létet kútja mérás. Világodat persze, hogy perverz mód éled, konstans perverzió a normalitást féled. Perverz a nézésed, perverz a járásod, nem perverzek között nincs is maradásod. Vágyait perverzek, le sem csillapodnak, nem parancsolsz soha perverz kis tagodnak. Nem maradnak rajtad perverztelen erkölcs láncai, aki csak egy kicsit perverz, elcsábíthat játszani. Polgárt pukkasztani perverzül, mint lufit? A polgár, ha perverz disznó, találhatsz egy nyuszit? Látom, hogy azonosulsz perverz szerepeddel ezerrel. Perverz móda lecsót eszed szalmonellás eperrel? Tudom, azt is perverz simogattál egy lovat. Nem is ló, mert még nagyobb, egy perverz züllött vonat. Vagy talán a perverziót trágyacsúszkás lejtején? Különb objektumokat is simogattál? Láttam én. Nem tudom a nevét, mert hiányzott a szöveg eleje. Azt hiszem, hogy lefánt volt, csak kellett volna még egy e. Néhány sorban nem volt perverz ez a versnek legalja. Perverz, gyorsan beszúrom, hogy túl legyetek rajta. Hagyjuk a szavak perverz játékát, nem hiszem mégsem, hogy perverzebb tudsz lenni, mint jó magam már kétlem. Nekem perverzek a sejtjeim, és nyáron is dérlepi a füleim, vezércikben az újságban perverzezték le az édes szüleim, perverz versenyen én állnék a dobogó összes fokán senkikém, perverző keresztben feküdnék, nehogy odaférjél én közém. Nem, hogy perverz nem vagy, de inkább csak egy csíra, a magamféle alfa perverz ilyetesz vacsira. Menjél szépen a sarokba, nem perverzeknek az való. Holnapra meg százszor legyen leírva a perverz szó. Kijelentem, én vagyok perverzebb, ezért kár volt fáradni. Tintával a homlokomon? Na, mely kifejezés fog száradni? Egyszerű dal a tanulás fontosságáról.
Tanultsággal annyi mindent elérhetsz, főleg, ha egy jobb világban reménykedsz. Nini, ott a szemétben egy fürdőkád, mögé bújnál, sajnos a robot meglát, mikor a fogókarok felragadnak, adhatsz egy plusz jó tanácsot magadnak. Tanultságod nem fog innen kimosni, egy géppisztolyt kellett volna bár hozni. Egyedül minden gonoszok ellen. Kifogyott a sötétségben eldadogott átkokból, hiába bújt fotel mögött a nappali sarkában, rózsás nyelvét démonjai eltüntették szájából. Talán ez is közrejátszott béna suttogásában. Emberünket pokolszolgák megdolgozták legbelül, ma reggel a komód mögött a magyarázat esett, hű mackóját kirángatták árva két keze közül, ilyen pőrén, mackótlanul persze, hogy ágynak esett. Kínzói a lakás csendes porcicás homályában, hisz még rá is lökték őt az ágyának a rácsára. Így nem csoda, hogy valami eltörött az agyában, súlyos lelki kényszer alatt hajolt rá a párnára. Mégis indult rácáfolni háládatlan sorsára, felszeghesse ennyi kín és zrika után hős fejét. Elbotlott egy fél zokniban, ráesett a válfára, csalódottan konstatálta, majd kiverte a szemét. Csökkent látón, szája mellé csipeszelt ízlőszervvel, zokogva még bizakodott hirtelen szőtt tervében, gyötrelmének okozóit elveri egy fakereszttel, a törött válfából, amit hajtogatott testében. Épp szemével ekkor vesztett mackóját megpillantva, felfogta a lidércekben hinni bitang hülyeség, gyógyulása kapujában csak egy dolog zavarta, az, ahogy a medve nézett, rájött ő az ellenség. Thank you.
Az utolsó léghegedű. Ragyog a nap felül, játékos lágyszellők cirogatják földanyán a mezőt, egy jó ember piknik pokrócon hegedül, lassan vonva vonóját, mert ez léghegedű, egy másik kinek véges a türelme, most ideges. Ez azt mondja, amaz kiborítja, a végtelen türelemnek bajnoka jó lassan tekint a véges türelem emberére, hát ő is győztes, a maga súly csoportjának biztos favoritja. Ám melyikünk jut majd többre idekint a nagyvilágban, úgy is végül kiderül, az izgága erre a képzelt hegedűre, amit nyugodtunk a pokrócra tett, ráül hanyagul, nem látni de rá. Mostantól már csak a nézése is volt türelmesünket kiborítaná. E botor pálfordulásán, na-na, emez nevetve jót derül, úgy rontja a földhöz elvesztve türelmét, úgy csapja cefetül törve hegedűjét, eme légből valót, a türelem tanár immáron üvölti, visítja szemét. Napunk halott, lobban és kiég, a helyiben bárki ugyanezt tenné, vesztve eszét novaként végezné, véget ér emiatt a nyár. Andy Baron válasza Arthur Schopenhauernek, mert az, amikor egy figyelmetlen dáma rátiport a lába ujjára, imígyen fakadt ki. Az élet nem arra való, hogy élvezzük, hanem hogy áttessünk rajta és befejezzük. A halál az nem az élet vége. Csak úgy, mint bármelyik kaland, a halál tényleg csak hit kérdése, vagy inkább félrevert harang. Vígan verselek, költök, szófosok, mindegy, hogy merre csap hajom, hajuk tépik, dühükben filoszok, az nekem a vígságra alkalom. Az élet azért is habos torta, nevesd csak te kedves publikum, teremteni az Isten dolga, nekem mindez csak misztikum. Kerti híradások. Aljósát a mutáns zebrát bal sorsa úgy veri, csíkok helyett zebra teste karikákkal teli. Jobb ez, mintha minta nélkül áldig állna pőrén, vagy pedig ha obszcén versek sorjáznának bőrén. Ráfeküdni egy kis ágyra meglehetős gyáva, az elefánt éppen ezért alszik mindig állva. Ormánya az agyára megy, agyarára strófolja, reggel mint egy spirálrugót úgy húzzák le ő róla. Leó szegény vacsorára gyakran kíván desszertet. Depressziós, mert megette ápolóját Robertet. Az állatkerti oroszlánnak kedvence a jó hús, velejéig romlott ízű volt a pszichológus. A rákcsálóház oly illatos, akár egy bűzbomba. A lakói gombszeműek sokasodnak, mint a gomba. A héten a nyulacskák már 120-at is fialtak.
fészkük mélyén a hörcsögök állatpornót forgatnak. A rovarház a majomház közelébe költözött. Luigi a kék majomból, ha ninjának beöltözött. Percei éveknek tűntek, a szökést nagyon akarta. Csimpáz Jillhez, akit úgy csíp, csak az le ne vakarja. Bár ne féljünk a tekintet, ha elvetjük, hogy ki kell. Az igazgatóra most vessük tekintetünk, mit cipel. Sajnos struc tojásban utazik a zoó dirije, állandóan üzletel a seft az ő szent dirije. Tojásokat játszik át a nemzetközi maffiának, darabjáért 5 eurót kér, mert ne nézzék már madárnak. A rangsorban ez az ember minden állat felett van. Talán csak a felesége tapos rajta titokban. A törzs fejlődés értelmében nincsen neki korlát. Tavaly például eladta az összes páva tollát. Miért is nagyobb állat ő, mint kikről szólt te híradó? Labzártáig nem válaszolt még az evolúció. A nemzeti tenger alatt járózás hajnala. A nemzeti tenger alatt járó gyár megnyitott, ma délelőtt Tokodi altáron. Fölé álmodtak egy büszke stadiont is legott, és celeb is volt 23. Alant a hírességek bejárták a gyönyörű hajókat, lábnyomukat friss betonba nyomták. A mérnökök bár hiába tépték szájuk és hajukat, mert a megnyitót elhamarkodták. Betonba kötő celebekkel hogy tud süllyedni el pár nyitott sétahajó a mélyben? A miniszterelnök a kétkedőket arra szólítja fel. Örülni kell a stadionnak szépen. A művészet deleje. Pszichodélikus tanmese csecsekkel. Ki egy reneszánsz ember, egy sztár, egy etalon, virtualita, a tudomány harmadik lába. Vén Ariadné egy művésztelep a Marson, tanítni tért be, hát ha nem hiába. Itt vágni lehet a füstöt, művészkék, randa, szofisztikálatlan és harami a disznók. Erősen kiáltá, narkós, dekadens banda, kultúrából miért csináltok diszkót? Ekkor a világ híresen dús keblét nyomta Cynthia testművésznő arcába a mellét. Nyelte, mire eszmélt a virtualita torka, izgis bimbójából kábszeres nedvét.
pszicholepkéket dúlt lelkében építeni, maradt és lebegni élet taván, mint búvár, Szinthia cickója lett, múzsája ő neki, minden empirikust letagadott már. Az összemberi lélek hangverseny termének falára már is celuxal rögzítsük plakátunk. Finom képletünket nincs helye az elmének, hol narkót spriccelő csecset találunk. Ez a vers Rasputinról szól. Az év legkomiszabb verse, amely végül is, mint az olvasó hamarosan megérheti, elszabadul a poéta tolla alól. Nos, ahogyan a címben említettem, róla szól, cáratyuska kegyencéről üldögél a trojkán. Sajnos többet nem tudok a fura szakállasról, utána nézni sincs kedvem, lustaságom folytán. Van még a történetben havastály, aztán két nyúl, akik közül az öregebb, nyomi nyúl és bottal jár. Ezekről hosszan tudnék regélni, és ezen is túl nagy eposzokat írogatnék, hogy mikor jön a nyár. Mert a nyúlka piszka nyalka nyulakhoz én értek, tudósa vagyok az évszakoknak is mód felett. És ha a versbéli nyulak így mértékben szépek, hát képzelek varjakat a hóval lepett fák felett. Képzelhetnék, furcsa lennék különb fákat repülni, földbe gyökerezve, hogy csodálná varjú sereg? Ám finnyásabb olvasókat jobban kő lennél becsülni, Rasputin a vodkát húzza, azt mormolva, na bameg. Szótak, szám és hangsúly mindig legyen oké, minden cool. Nehéz a poéta dolga, hogy rímel a cucc, az még kevés. Ez az egész verses dolog jó volt, de már mindez múl. A lábhagyja kezdeti kitartás és lelkesedés. Azt hiszem, hogy nem vagyok már a régi fickó, a kőkemény. Megmentése véget szabad vers, lehetne jelen költemény, amit viszont úgysem tudok ledugni esztéták torkán. Maga Rasputin is beleunt és randán berugott a trojkán. Itt a rímképlet már össze-vissza basszuskulcs, látod, nem oszt, nem szoroz. És már randán is beszélek, egyszerűen felidegesít, hogy bemutkázott az orosz. Olyan szemrehányó néz, mikor a trojka egy-egy hókupacra felhág, öklendez, még a végén lehány. Egyáltalán mikor élte ez volt, vagy 1800 valahány? Ha már erről muszáj írnom, utána nézek a neten, a kutatásra, hát rávisz a lélek. Inkább kattintok párat. Nézegetnék azt hiszem jó sok csupasz nénis képet. Következzék két könyvajánló spot. Oltár. Kard. Legenda. Oltár, kard, legenda. A Történelmi Regényírók Társaságának novella antológiája. Ismert írók izgalmas alkotásai egy illusztrált kötetben, már a könyvesboltokban. Megkérdem a könyvesbolti vásárlót, miért Andy Baron könyvét választotta. És ez a humoros jelenet, hát oda kell rohanni, hát ez nagyon jó. Egy másik vásárlót kérdek, a 0,07-es ügynök újabb bevetése című könyvről. Itt van egy nagyon komoly vásárló végre, ő is megtalálta magának Andy Baron a 0,07-es ügynök újabb bevetése című humoros könyvét. De nagyon belemerültem, hiszen a szerzőt, tehát azt írja, hogy... Megjelent. Andy Baron, a 0,07-es ügynök újabb bevetése. Humoros, abszurd humoros jelenetek, bohozatok és egyéb írások. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok a mai szórakoztató irodalmi magazin során. Sziasztok, viszont hallásra!